Február 26-a vagy 27-e van, 2012, ismét kint vagyunk síelni. Nimrod már síliften egyedül megy fel. Lefelé most egy picit talán azért van nagyobb gondban, nem túl jó a pálya ma. Eléggé látszik, hogy a hóminőség. De gond nélkül síel lefelé. Nagyon ügyesen. Szia! Lent várjál meg a síliftnél! Szia, anyuci! Menjél utána, jó? Szia! Igen, össze. Jó, menjél, téged is kamerázunk, hogy ő jobban siel. Szuper volt, gyönyörű szép időnk van ismét. Gyönyörű a hegy, minden nagyon szuper.